Szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit Veszprémben. Köszönöm a közösség meghívását. Nagy örömmel látok itt kínai, koreai hagyományból érkezetteket, azokat is, akik először találkoznak a zennel, és azokat is, akik már az eredeti fénytemplomban több évet töltöttek, és most megtiszteltek jelenlétükkel. Szokás szerint kezdjük a mai dharma együttlétünket az Om Nam mantra hétszeres ismétlésével. Ez a mantra az univerzum a maga tisztaságában, és bátran mindenki bekapcsolódhat. Om Nam. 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 Köszönöm szépen. Mi mondható el a zenről, amely nem hiba? Amikor ezt a hangot hallod, egy pillanatra nem gondolkodtál. Amikor nem gondolkodsz, akkor te és a világ, a Buddha természetünk, amely mindannyiunkban közös, egyé válik. Ez a pillanat az egyetlen, amink van. Minden, amit a múltból, egy képzetes jelenből és egy el nem jött jövőből őrizgetünk a tudatunkban, az illuzórikus. Miért van ekkora jelentősége ennek a pillanatnak? Ehhez Sung San Zen mester egyik tanító költeményét szeretném felolvasni, amely úgy szól, hogy a megvilágosodás természete. Csak láss! Ha meg akarod látni a Buddhák birodalmát, akkor tartsd meg a tiszta, térszerű tudatot. Engedj el minden gondolatot és vágyat. Engedd, hogy a tudatod bármit megéljen ebben a pillanatban. Hogyan tartod meg a tiszta tudatot? Ha nem menne, hallgasd a következőket. Ez a megvilágosodás természete. A felső birodalmakban vannak a Buddhák, alattuk a létesülés hat világa. Egytől egyig minden jelenség teljes. Egytől egyig mindenben megvan. A por és a lényeg áthatják egymást. Már mindenben nyilvánvaló. Megszerzett tudás nélkül már teljes vagy. Értsd meg, láss rá. Egyszerű, világos. Látod? Hallod? Már tisztán látsz. Már tisztán hallasz. Ez a bot, a hangja és a tudatod. Azonosak vagy különbözőek? Ha azt mondod azonosak, 30 ütést kapsz. Ha azt mondod különbözőek, akkor is. Miért? Hol? 3×3=9. Kérdések. Hogyan tartod meg a tiszta térszerű tudatod? Értsd meg, láss rá. Egyszerű, világos. Ez mit jelent? Mit jelent az, hogy 3×3=9? Kommentár. Tavasszal sok virág nyílik. Nyáron zöldelnek a fák. Őszre megérik a gyümölcs. Télen hideg van. Kezdetben 4 lábon, azután 2 lábon, utána 3 lábon, végül egyetlen lábon sem. Ezek mit jelentenek? Érted? Ha nem, kérdezd meg a kőleányt.
nagyon szép választ fogadni. Elérkeztünk tehát a buddhizmusnak egy olyan változatához, amit zennek hívunk, szanszkritul gyána, kínai szanszkritul channa, utána lett belőle chan, Koreában son, Japánban zen. Mit jelent? Gyána elmélyülést, egyévválást jelent, a dolgok igaz természetének megtapasztalását jelenti, sőt, még a szavak igazi jelentésének a megértését is jelenti, bár ahogy hallottuk a költeményben, túl sok jelentésről az ütés pillanatában nincs szó. A Buddha idejében nagyon sok iskola volt. Volt a négy nagy jóga iskola, azon kívül még a hinduizmusnak számos íz- és alakváltozata, jainizmus, és még számos olyan aszkéta út, amelyek azóta kivesztek és nem maradtak ránk. Hatalmas spirituális sokszínűség volt Krisztus előtt 540-560 környékén. A Buddha nem talált választ a kérdéseire. Nem talált választ arra, hogy miért születünk, miért növünk föl, miért leszünk betegek és miért halunk meg, miért ér minket a négy nagy és a négy kicsi szenvedés, és ezeknek a különböző kombinációi. Elhagyta hát otthonát, 6 évig gyakorolt, 34 éves korában elérte a megvilágosodást, és utána a felismerését megpróbálta átadni az embereknek. A felismerés annyira radikális volt, és annyira különböző volt az addigi paradigmáktól, hogy még az 5 aszkéta társ, aki vele együtt gyakorolt, ő sem akart hinni neki. Ezt a lényegi mondatot az Avatamsaka szútrában olvashatjátok. Ha meg akarod érteni a világegyetem természetét, akkor fogd fel úgy, mint amit egyedül a tudat teremt. Mi ez a tudat? Személyes szinten az, ami most néz a szemeddel, hall a füleddel, gondolkodik az elméddel, érez a szíveddel, és amikor beszélsz, beszél itt a torkodon, szádon keresztül. Ez az, ami fölfogja az életet és a halált, ez az, ami kimondja azt, hogy én, legyártja az önképet, és így összetéveszti magát vele. És pontosan ez az a képzet, amely, ha letisztul, utat enged annak az önvalónak, amelyet valahol mindannyian keresünk. Tudat alatt, amit boldogságnak, beteljesülésnek, megnyugvásnak mondunk, az valahol igazi önmagunk tapasztalatával függ össze, mert ekkor jövünk rá a világ lényegére és működésére, de ezt csak azon keresztül tehetjük, hogy a magunk lényegére és működésére rájövünk. A zen nem mondja, hogy melyikkel kezd. Kezdheted a fával. Zsuzsu, amikor megkérdezték, hogy miért ment Bodhidharma Kínába, tehát mi a zen lényege, azt mondta, ciprusfa az udvaron. Máskor azt is mondta, hogy menj, kérdezd meg egy fát. Unmun zen mester még radikálisabb volt, amikor éppen kilépett az árnyékszékről, valaki, valószínűleg egy szenior tanítvány, megkérdezte, hogy mester, mi a Buddha? Szárasszara boton, mondta Unmun. Miért mondhatta ezt? Mert éppen akkor azt látta, ahogy Zsuzsu kinézett a kertbe, és látta a ciprusfát. Ez a bot ott állt Unmun kolostorának a latrinájában, a sarokban. Ezzel keverték meg az ürüléket vízzel, és utána pedig kihorták a földre trágyázni. A mai napig a nagyobb kolostorok megtermelik az élelmiszerük egy részét. Nagy részét, a teljeset sose tudták, még akkor is, hogyha annyi emberük volt, hogy rizst tudtak termeszteni, és annyi földjük volt, hogy ezen gazdálkodhattak. A zen tehát a tapasztalat útja. Annak a tapasztalatnak, amelyet meditációval érhetünk el, és amely ezt a tiszta, tükörszerű tudatot az elméletből valósággá változtatja. Mindaddig, amíg nem a miénk tapasztalat szintjén, addig valójában nem vertünk hidat ember és ember között, nem látjuk tisztán a világot, mert nem látjuk tisztán önmagunkat. Minden olyan ragaszkodás, minden olyan azonosulás, amely az énségünk, az énképünk része, folt ezen a tükrön.
legyen az egy véső ütötte foncsorhiány, legyen az egy gyönyörűen rárajzolt rúzs, vagy bármiféle aprócska pötty, az mind-mind olyasféle vakfolt, ahol nem látunk tisztán, akár a dűtől, akár a vágytól. Amikor a tudat mozog, akkor olyan, mint a hullámzó tó. A fölötte lévő tárgyak, legyen az fűszfa, felhő, bármi egyéb, nem látszanak tisztán. És ekkor ezt a homályos, hullámzó képet vesszük valóságnak. Azt hisszük, hogy ezen kívül nincs más. De valami az emberben képtelen elfogadni azt, hogy csak mulandóak vagyunk, hogy csak feltételhez kötöttek vagyunk, hogy nem teljesülnek az elvárásaink, tehát tökéletlenséget tapasztalunk magunkban és másokban egyaránt. Valami törekszik bennünk ennek meghaladására. És ez az a meghaladó bölcsesség, amelyet a Buddha 14-15 év tanítás után újra napirendre vett, mert ahogy az előbb mondtam, aszkétatársai nem értették azt az egyszerű igazságot, amit az Avatamszaka szútrából idéztem. A Buddha tehát visszalépett egy lépést azért, hogy ott kezdje, ahol az emberek megértik a tant. És ez volt a négy nemes igazság, ezt a Lótusz szútrában olvashatod. Tehát, hogy van szenvedés, ez volt a szenvedés ténye. Ez annyira tagadhatatlan, hogy mindenki elkezd figyelni, hogy valaki arról beszél, ami engem is ér. Elmondta, hogy a szenvedésnek van oka, van megszüntetése, és van a megszüntetésnek útja. Ez a négy nemes igazság a mai napig nem változik. Miért? Mert emberi testbe születni, emberi lélekkel, az pontosan ezt jelenti. Hogy mulandó vagyok, de vágyom az örök létre. Feltételekhez kötött vagyok, és vágyom a szabadságra. Tökéletlen vagyok, és vágyom a tökéletességre. És nézd meg, mi mindent megteszünk azért, hogy ezt elérjük, és amikor rájössz, hogy ez lehetetlen, akkor megkérdezed, hogy akkor mit csináljak az életemmel? De az igazi élet csak ekkor kezdődik. Az a fajta belátás, az a fajta meditációs gyakorlat, amit a Zen tanít, meghaladó bölcsességhez vezet, így nem dualisztikus bölcsességhez és önzetlen együttérzéshez. Így a személyes életcélok nem szűnnek meg, csak átváltoznak valamivé, amely megtehető. Ahelyett, hogy árnyékokat boxolnánk és olyasféle célokat kergetnénk, amelyeket nem érhetünk el. Kiderül, hogy létezik felébredés, de nem úgy, ahogy ezt először gondoljuk. Kiderül, hogy létezik megszabadulás, csak nem az a fogalom, amit először az ember táplál az elméjében. Kiderül, hogy van egyévválás tapasztalat, csak ahhoz pont azt a gondolatot kell félretenni, ami ezt akarja. Az igazi kérdés tehát az, hogy hogyan láthatod meg azt a bikát, amelynek már a hátán ülsz. Hogyan tapasztalhatod meg a kicsi éntudatod helyett azt a fajta éntelen, tiszta, tükörszerű önvalót, amely mindennek az alapja, mindennek a működése és mindennek a törvénye. Ezt a törvényt hívják darmának. De érdekes módon a jelenség is darma. Tehát ez, a bot, ez egy darma, és ennek van egy működése, és ez a működés a bot darmája. Tehát a jelenség, a működése és az okozatiság az egy fogalomban tömörül. Más ilyen is van, amikor az ürességet nyugaton elkezdték érteni és tanítani, akkor a felét lehagyták. És ez pedig a teljesség volt. A sunyata, mint szanszkrit fogalom, úgy fordítható egyikféleképpen, hogy üres teljesség, vagy teli üresség. Ez azért fontos, mert hogyha csak az egyik felét tanítom, akkor a nyugati tanítvány elkerülhetetlenül nihilizmusba fog átmenni, mostanában már az ázsiai is. És hogyha a formavilág pozitív valóságát tanítom, akkor pedig a lényeg vész el. Akkor beleveszek az illúziókba. Hogy lehet hát kikerülni a szavak és fogalmak csapdájából? 1000 évvel Buddha után élt Bodhidharma, aki a tant Kínába vitte.
Az ő nevéhez fűződik a Zen 4 alapelve, amely így szól. Ne függj az írásoktól. 1000 évvel a Buddha után valaki kijelentette, hogy halad meg a szútrákat. Halad meg a fogalmiságot. Tér vissza ahhoz a tudathoz, amely gondolkodás előtti. A második közvetlenül az ember tudatára való irányulás. Miért volt erre szükség? Ez nem magától értetődő? Nem, mert az emberek, tehát mi, szeretünk rendszereket alkotni, más létezőket bevonni a praxisunkba, különböző segédtudományokat, segédfogalmakat, mellékpraxisokat kialakítani, és ez Krisztus után 5-600 környékére olyan gazdagságot ért el, hogy egyszerűen meg kellett mondani az alapját, hogy az alapja micsoda, és így visszaegyszerűsíteni ezt a praxist odáig, hogy az egyszerű ember is meg tudja csinálni, és ne vezessen félre az az elképesztő sokszínűség, amely addigra már a Mahajánát és a Téravádát egyaránt jellemezte. Mi lehet a harmadik? Hát a harmadik az már ugye a megvilágosodásról szól, ahogy nyugaton rengeteg istenérv, istenelv és hitvilág épült ki, úgy keleten nagyon komoly stúdium alakult ki a megvilágosodásról, és ilyen vastag könyveket írtak róla. Értekezéseket, kommentárokat és egyebeket, és a Zen harmadik alapelve kimondja, hogy a felébredés egyenlő igazi önvaló tapasztalatával. Semmi más. Teljesen mindegy, hogy tudsz-e vízen járni vagy sem, le tudod-e venni a polcról érintés nélkül a tálladat vagy sem. Ezek mind-mind olyan cselekedetek, amelyek Ázsiában szinte hétköznapiak voltak, bizonyos elérési szint fölött. És gyakran az emberek ezekkel a cselekedetekkel és ezekkel a speciális karmákkal kezdték el azonosítani a megvilágosodást, és ki kellett mondani, hogy ez nem az. Ezek karmikus varga betűk. Ezek olyan körök, amelyek kezdődnek és végződnek. Igazi önvalónk nem keletkezik és nem szűnik meg. Nincs kezdete és nincs vége. És a negyedik pedig, tudattól tudatig való közvetlen átadás. Ez az átadás nem nélkülözhető. Az a fajta tanítási vonal, amely hagyományokhoz köthető, a mélyén pontosan ezt tartalmazta. Ezért tudott olyan eszenciát, olyan minőséget képviselni, amely a mai napig az emberiség hasznára válik, válhat, hogyha nem követünk el benne hibát. Sem mint egyén, sem mint csoport. Az egyén kétféle hibát követhet el. Az egyik, ha azt hiszi, hogy ő nem képes a felébredésre. Tehát mindenkinek van Buddha természete, de nekem annyi a karmám, hogy az borzasztó. És én biztos, hogy nem. Nem csak, hogy ebben az életben, még a következőben sem. A másik tévedés az súlyosabb, de egyesek elkövetik, hogy én már fölébredtem. Én már megvagyok. Én már annyira fölébredtem, hogy mindenki másnál följebb ébredtem, és senki sem olyan Buddha, mint én. Na, ez nagyon-nagyon nagy probléma, mert ekkor is leválasztódunk a karmánkról, a dharmánkról, a csoportunkról, és az egyéniségünk elkezd torzulni. Mi tehát a feladat? Érjük el a felébredést, és utána rögtön kezdjünk el segíteni másoknak, illetve segítsünk másoknak, és ezáltal is érjük el a felébredést. Ez egy gyönyörűséges folyamat. Nagy paradoxonok gyűjteménye a Zen, az egyik az, hogy egyéni karmánk teljes megtisztítása nem lehetséges a másik ember megsegítése nélkül. Tehát tényleg csak másban moshatod meg arcodat. Úgyhogy ne fürösszük annyira önmagunkban, hanem tapasztaljuk meg eredeti, tiszta mi voltunkat, és hogyha ebben a gyakorlatban segíthetek, akkor szívesen várom bárkinek a kérdését. Csoportkarmáról, a csoportkarma kialakulásáról és működéséről szeretnék kérdezni. Nem fogunk visszamenni a törzsi múltba, megígérem. A csoportkarma működését ebben a pillanatban kell nagyon jól látni. Tehát a csoportkarmát most gerjesztjük. Most tartjuk fönt, és most tisztíthatjuk ki, és most vehetjük el teljesen. Ez a csoportkarma az, ami különböző polaritásokon keresztül összefűz minket.
Ezt néha költeményekbe is foglaljuk, meg képekbe, identitásba, és amit identitásként egy csoport visz, egy nemzet, egy család, társadalomnak egy része, egy tájegység, stb. Ez az emberekben énségként, én rétegként elraktározódik. És ezekből az identitásokból, mert többféle van, tehát többféle magyarság élmény és magyarság értelmezés van, különböző imperatívuszok származnak, hogy ha te Veszprémbe születtél, akkor neked így és így kell viselkedned. Vagy ha te erdélyi vagy, akkor a magyarság élményed ez. Ha magyarországi, akkor a magyarság élményed pedig ez. És ezek az identitások hitrendszereket, meggyőződéseket és kultúrát generálnak. Ezért kell nagyon óvatosan kialakítani ezeket, amit Európa az elmúlt 100 évben nagyon keservesen két világháború árán tanult meg, az az, hogy ezek az identitások nem abszolút értékűek. Ezek teremthetők, fenntarthatók és lebonthatók. Ha békésen, akkor úgy, ha harcosan, akkor úgy. Tehát az identitás relatív, és a relativitását, a teremthetőségét, a fenntarthatóságát és az eltörölhetőségét fel kell ismerni. Tehát minden, ami a léleknek a tartalma, legyen az egyéni, családi, csoportos, gondolati, érzelmi, cselekedetbeli és beszédbeli tartalom, ez mind cserélhető. Ezt mi nagyon nagy fájdalmak árán tanultuk meg. Különösen mi, magyarok, hogy mi az, amit elveszíthetünk, és mi az, amit megtarthatunk. Kivé lehetünk, és kikké maradunk. Úgyhogy ezt a karmát belül föl kell ismerni ahhoz, hogy egyenesen menjünk az utunkon, és ne ismételjük azt a ciklust, amelyben költők, művészek, igazlátók és érzékeny emberek sora mondja, hogy ez így nem mehet tovább. Mégis a csoportkarma tehetetlensége az az átlátatlan karmából fakad, amely így sors. Ha átlátod a karmát, és választási lehetőséget adsz magadnak és másoknak, az az út. Tehát nincsen bonthatatlan csoportkarma, mert nincs fix identitás. Teremtjük az identitásunkat, és kell is. Másképp hogyan létezel? Tehát nincs önkép nélküli ember, de mennyire igaz ez az önkép? Mennyire áll távol az igazi önvalótól? Minél nagyobb a távolság az önkép és az önvaló között, annál nagyobb a szenvedés és szenvedtetés. Csoportkarmánál még erősebb ez. Tehát minél távolabb áll a valóságtól egy csoport, egy nép, egy társadalom gondolkodása, annál keményebb illúziókban ringatjuk magunkat, és annál keményebb a csattanás a realitás talaján. Annál keményebb az összeütközés más identitásokkal és csoportkarmákkal. Ezért kell nagyon vigyázni, hogy mit hitetünk el magunkkal és másokkal. Európa még mindig a logosz, mint élő szó rabságában van. Tehát a lényeg, vagy az ige, az nem lehet szóbeli. Hiszen ha még nincs gondolat, ha még nincs entitás, hogyan jelenik meg? Hát a szóbeliség egy teremtett dolog. Ha teremtett, akkor viszont változtatható. Akkor viszont relatív. Tehát a szó, mint abszolút értékű kijelentés, ez az európai társadalomnak egy elképesztő nagy problémája már a rómaiak óta. A középkorban csak sötétedett. Aztán egy kicsit felvilágosodott, tudományosodott, egyebek, de alapvetően az emberi társadalomban, itt Európában nem váltotta föl azt semmi. Bizonyos társadalmak praktikusabbak, tehát megnézik az értékét, az igazság értékét. De egyes kultúrák a mai napig a fölülről, a társadalom, azt mondom, felső garáticsaiból érkező szót abszolút értékűnek fogják fel. Tehát nem látnak a saját szemükkel, nem hallanak a saját fülükkel, nem gondolkodnak a saját elméjükkel, és nem éreznek a saját szívükkel. És itt keletkezik a szenvedés és szenvedtetés elképesztő gyorsasággal.
Úgyhogy a csoportkarmát meg lehet változtatni, de ahogy Horácius mondta, ate incipi, magadon kezd. Mert ha nem, akkor csak aktivizmus lesz belőle. És a külső aktivizmusra mindig egyfajta egófal a válasz, vagy pedig egy utilitárius, haszonelvű szemlélet, tehát hogy mire használhatom azt, amit mondasz. Hogyan leszek általa erősebb, gazdagabb, sikeresebb, szebb, stb. Stb. Ezért kell erre vigyázni, és a csoportkarmát magunkban is felfedezni. Az egyik legkomolyabb kérdés, amit föltehetsz, hogy miért születtem ebbe a csoportba? Mi az, ami engem ide vonzott? Mi az a házi feladat, amit ha én megcsinálok és elvégzek, akkor a csoport összes tagjának világosabb lesz az élete. Nem könnyebb, világosabb. Tehát segítettem a felébredésben a másik embernek azzal, hogy a csoportkarmámnak adott elemét magamban megoldottam. Másképp látom, másképp élem, másképp adom tovább. És ekkor tesszük azt, amit tényleg tennünk kell. A kérdésem az előzőhöz kapcsolódik, ugye a csoportkarmából a személyes karmához mennék, hogy oké, az, hogy itt és most tudom megváltoztatni a saját karmámat, illetve a saját életemet. De hogyha magamból indulok ki, és tudom azt, hogy a jelenben tudok változtatni, de a tudatom meg cikázik a múltba, merengek a múlton, elkezdek félni a jövőtől, és már mindjárt nem vagyok itt a jelenben. Én azt gondolom, hogy erre vannak praktikák, technikák, hogy itt tudjunk maradni, és itt tudjunk cselekedni, meg dönteni, hogy a saját karmámat és kvázi a csoport karmát tudjam változtatni. De én nekem ez most még ilyen, még csak logosz, szó. Tehát még nem jutott el ez teljesen a... A zenben az a nagyon-nagyon nagy érték, hogy a praxist a tapasztalat útján az emberi cselekvésre lefordíthatjuk. Tehát nem marad elmélet, nem marad elefántcsontorony, hanem azt a tudatot, amely itt és most letisztul, azt kiviheted az utcára, vázi, és dolgozhatsz vele. Ennek két nagyon komoly alappillére van. Az egyik a tudatosság, amely erre a kérdésre épül, hogy mi ez? Mi az, ami bennem lát, hal, szagol, tapint, ízlel, gondolkodik, érez, beszél, cselekszik? Mi ez? Ez kínaiul hua tou, koreaiul hua du, az a kérdés, amely minden jelenségnek a gyökere. Tehát ez az a tükör, amelyben minden tükröződik. Ez az a kérdés, amit a hatodik pátriárka, Bodhidharma után a hatodik generációról beszélünk, olyan gyönyörűen ránk hagyományozott, hogy a koreai zen a mai napig ezzel a faduval dolgozik. Koreaiul ige moshinga, mi ez? És amikor ezt gyakorlod, akkor ez a tudati mászkálás, amire gondolsz, ez megszűnik. Megmaradsz a kérdésben, megmaradsz a pillanatban, és közben a tudatod teljesen szabad. Teljesen tiszta. Miért? Mert egy kérdést tettél föl. Nem egy nevet és egy formát masszíroztál bele a tudatod felszínébe, nem mesterségesen megfogtad, megszilárdítottad, amit ha elengedsz, akkor megint elkezd ficánkolni, hanem egy kérdéssel szépen idehoztad. Ugyan a tudat felszíne dob egy pár választ, azt megtanulod elengedni, és megint megmaradsz a kérdésben. És megint, ha ezt így évekig az ember csinálja, egy erőfeszítés nélküli spontán jelenlétet, és az ebből fakadó spontán működést fejleszti ki. A következő nagyon komoly elem, az pedig az úgynevezett tantien praxis. Általában a felső három fő csakra tartalmát szeretjük mi módosítgatni, a gondolkodást, a beszédet, meg az érzelmeket. És aki már élt eleget, és próbálkozott saját maga változásán dolgozni, az rájöhetett, hogy ha érzelmeket érzelmekkel akarok állandóan módosítani, akkor növelem a káoszt. Ha a beszédet állandóan beszéddel akarom finomítani, akkor olyan komplexitást érek el, hogy csak a csend segít. És a gondolkodásnál, hogyha túl gondolom, akkor valahogy vissza kéne lépni a gondolkodás elé, és ez a legnehezebb. És ilyenkor szoktunk tompítókat használni. És ezek a tompítók, ezek teljesen kontraproduktívak, ezek a tükröt beszennyezik, de a karmát nem veszik el.
És ezért vannak azok a szabályok, azok a fogadalmak, amelyek a buddhizmus sajátjai. Itt az öt fogadalomból azt az egyet szeretném kiemelni, hogy fogadom, hogy nem használok bódítószereket. És nagyon érdekes, hogy már a Buddha korában is volt sörbor pálinka, ugye? És annak az indiai ekvivalense, de nem azt mondták, hogy ne igyál, hanem azt, hogy ne használj bódítószert. Nagyon sokféle módon tudjuk bódítani magunkat, és nem lehet mindent így könyvbe foglalni, hanem magát, az aktust kell látni, hogy amikor el akarod ködösíteni a tudatot, mert nem bírod a felső három csakra terhelését, akkor letérsz az útról. Bódíthatod magadat nullákkal és egyekkel, reggeli fél decivel, televízióval, különböző hormontartalmú cselekedetekkel, bármi. De ha ezt azért csinálod, hogy a tudat elködösüljön, és nagy részét ezért tesszük, akkor elkezdünk egy homályos varga betűt írni, egy homályos ciklust indítani, amelyből csak fölébredni lehet, egy idő után elveszíted az energiát, és nem tudod folytatni. Tehát, hogyha a tudat beszennyeződik, az ember energiát veszít, ez nagyon fontos. Ide visszajön a tudat a tantienbe, akkor spontán elindul a tudat öntisztulása, és bizonyos fokig a szervezet öngyógyítása is. Ezt azért mondom óvatosan, mert ez nem csodaváró öngyógyító kurzus, hanem zen. A zennek a felismerései fontosak, nem akarok olyat ígérni, amit semmilyen irányzat nem tartana be. Tehát itt a tantien praxissal az történik, hogy visszatérsz abba a tudatállapotba, amely még keletkezés előtti. Ez a köldök csakra. Kitapintod a köldöködet, két ujjal alatta van a tantiened. Ez szó szerint energiakertet jelent. Amikor fölfelé mozdul az energiád, akkor mentális differenciálódás indul be. Tehát érzelem 2, érzelem 1, érzékszervi hatások és a már említett gondolkodás és beszéd. Ha a tantientől lefelé indul el az energia, abból előbb-utóbb nemzetszaporítás van. És a kettő differenciálódás együtt jár. Tehát a dualitások megjelenése az bármely irányban indul el, a másik is megteremtődik. Ezért kell nagyon vigyázni. Jó? Úgyhogy ezzel a kétféle praxissal, amely a meditációs technikák alapja, ezzel lehet azt elérni, amit kérdeztél. Azt szeretném kérdezni, hogy ugye a szabályokról volt szó, és van egy szabály, ami nagyon fontos az ötös szabályban, az a ne hazudj, és segítséget szeretnék kérni egy kicsit, hogyha nekem nyilvánvalóan hazudik valaki, és az a hazugság még kárt is okoz, bármilyen kárt is okoz nekem, hogy ezzel mit lehet kezdeni? Elsősorban egy nagyon naívnak tűnő válaszom lesz, de működik. Hogyha tényleg rájöttél sziklaszilárdan, hogy az illető hazudik neked, akkor szilárdan és szentimentalizmus nélkül, de dünélkül is meg lehet kérni, hogy kérlek, ne hazudj. És ez egy olyasféle felébresztő mozdulat, amely két dolgot tehet. Vagy egy picit letisztítja a másik karmáját, és a viszonyatokat szorosabbra fűzi, vagy pedig az illető még akkor is hazudik, amikor hallja ezt tőled, és megdöbbenés színlel, megsértődik, és távozik. Ekkor a másik módon teljesítetted be a kötelességedet, tehát egy ilyen viszony nem folytatható. Vagy távozik, és akkor mással követi el, vagy pedig marad, de veled már nem követi el. Én is a karmával szeretnék foglalkozni. A kedvenc témám, mondjad! Tehát, hogy az ember, amikor felismer valamit, hogy ez a karmájának a része, akkor ez abszolút egyéni, tehát minden ember a saját maga felismerései, ezek egyéniek-e, vagy létezik-e valamilyen globális szintű, ilyen egyetemes jó, vagy egyetemes törvény a... Globális karma művek? Igen. Nincs, szerencsére. Van olyan, hogy egyéni karma, családi karma, csoportkarma, társadalmi karma, és az a karma, amit az emberi nem, mint emberi faj megoszt, és visszük.
De ez csak a mi tudatmezőnkben tárolódik. Ez nagyon fontos. Miért? Ha lenne valahol egy másodpéldány, akkor azon is tisztítani kéne. Dupla munka. Tehát ez a példány csak bennünk létezik. Tehát nincs olyan ember más, mint te. Tehát csak te vagy ebben a felállásban. És az ember ugyanilyen csoportszinten, makroszinten, világszinten, teljesen mindegy. Tehát, ha jól értettem a kérdésedet, akkor van-e valami olyan ügynökség, ahol ugye gyorsabban el lehetne érni azt, amit szeretnénk? Mondjuk három példány aláírás sürgősségi eljárás? Nincs. És egy folytató kérdés, hogy ha az az okozat, az nem itt szorosan ebben az életben van, hanem valami korábbi dolognak a következménye az, amit most bekövetkezett, hogy egyáltalán hogyan lehet erre rájönni? Azt mondtad, hogy most következett be. Igen. Akkor nincs csak a korábbi életben, az ide jött. Mert benne hagytad a hátizsákban. Vitted magaddal. Látod? Gyémánc útrát tessék olvasni, hogy a múltra, jelenre és jövőre tagolt tudat nem érheti el a felébredést. Ez nem neked szól, és nem véleményezlek, hanem azt lásd meg, hogy ennek a folyománya egy nagyon érdekes felismerés, hogy ebben a pillanatban összpontosul a múlt, a jelen és a jövő összes karmája. Ez így már emészthetőbb, ugye? Ez azért van, mert amit te identitásként megkötöttél, azt beletetted az izsákodba, tehát a tudattalanodba, és szépen hozod magaddal ebbe az életbe. Amit a nem azonosulás, leválasztódás útján szépen kiraktál az izsákból, az nem te vagy, azt ott hagyhattad az úton. És ekkor nem köt, nem hoz létre újabb okozatot. Tehát ha valamilyen okozatiságot látsz ebben az életben, az biztos, hogy valamilyen okból keletkezik ez a karma törvénye. És teljesen mindegy, hogy mikor keletkezett. Hogy hány élettel ezelőtt. A Buddhának van egy fantasztikus tanítása erre, hogyha meglőnek egy nyíllal, akkor fontos az, hogy azt milyen fából csinálták, milyen messziről lőtték ki, milyen íjat használtak, milyen tollat tettek a végébe. Ne, húzd ki a nyilat, fertőtlenítsd a sebet, gyógyíts be, kész. Tehát ebben a pillanatban kell észnél lenni, ébernek lenni, hogy most mit beszélsz, most mit teszel, most mit gondolsz, most mit érzel, és ebből mit adsz ki a világnak. Úgyhogy teljesen mindegy, hogy az a múltban mikor keletkezett. A lineáris idő ugyanúgy relatív és illuzórikus, mint a ciklikus. Egyik időszemlélet sem jobb vagy rosszabb. Oké? Okay? De ez a pillanat dönt el minden. Ha ez a pillanat tiszta, minden tiszta. Ha ez a pillanat nem tiszta, semmi sem tiszta. Köszönöm. Szívesen. Egyéb kérdés? Engem tulajdonképpen nagyon aggaszt a Föld, mint bolygó állapota, amit jelenleg a médiának köszönhetően azért azt hiszem mindannyian szemtanúi vagyunk, hogy most egy nagyon kemény időszak történik a növény, az állatvilág és mindenféle tekintetben. Igazából engem az érdekelne, hogy ami jelenleg a Föld bolygóval történik, szorosan kapcsolódik az emberiséghez, én úgy látom meglehetősen. Ez tulajdonképpen a bolygó karmája, vagy az emberiség karmája, és akár a Zen segítségével, vagy én azt mondom, hogy már bármi mással akár, de visszafordítható-e, vagy segíthető-e, elérünk-e egyszer arra a szintre, hogy az emberiség tényleg egységként a jót szolgálja. Lehet, hogy naív a kérdésem, de gondoltam, hogy megpróbálom. Kezdem a végével, mert ott leszek a legillúziórombolóbb. Az, hogy az emberiség egységes legyen és a jót szolgálja, olyan még nem volt, és nem is lesz. Tehát aki ide születik erre a földre, az olyan dualisztikus karmát hoz magával, hogy ember legyen a talpán, aki egy élet alatt kellő mennyiségben ezt ledolgozza. Mindenkinek lehetőségei közé tartozik, de a körforgás ugye, ciklikus újraszületéseit látva, hát nem sokban jeleskedtünk eddig. Következő része a kérdésednek. Szeretnék egy kőkemény összefüggésre rávilágítani. Az elmúlt 200 évben meghétszereződött az emberiség létszáma ezen a bolygón. De a tudatminőségünk az nem lett hétszer tisztább.
Tehát vagy az lesz, hogy a tudatminőségünk és ezáltal a belátásunk, együttérzésünk, bölcsességünk fog emelkedni, és ha ez a tudatminőség emelkedik, akkor akár 50 milliárd főt is el tudunk itt szállásolni, mert felhasználjuk mondjuk a sivatagokat, nem írtjuk ki a dzsungeleket, nem pusztítjuk az állatfajokat, nem halásszuk le a tengereket, nem szennyezzük be a levegőt, nem változtatjuk meg az éghajlatot, sorolhatnám. De amíg ilyen elképesztő, erős önzés, dualitás és egoitás jellemzi a mi kis fajunkat, mint emberiség, mindannyiunkat beleértve, ezt is itt, addig fennáll a veszély, hogy inkább a mennyiségünk fog csökkenni. Tehát ez egy nagyon világos aritmetika, hogyha nem ismerjük az exponenciális egyenletet, akkor kifutunk az időből, a térből, az erőforrásokból, és így nem fogjuk tudni fenntartani azt az életszínvonalat, amelyet ugye elértünk. De hogy milyen áron értük el, azt nagyon kevesen hajlandók belátni. Nagyon kevesen hajlandók megjavítani azt, amit elrontottunk, és azt hisszük, hogy majd valamit pök a tudomány, vagy valami csoda lesz, vagy jönnek az UFO-k, vagy belénk szólnak fölülről, vagy valami. Ezek mind nem lesznek. Itt fogunk egymás nyakán élősködni, és egymást ki fogjuk írtani, hogyha nem emelkedik a tudatminőségünk, nem leszünk megvilágosodottabbak, és nem fogjuk tényleg elkezdeni segíteni egymást és ezt a világot. Nagyon más hétköznapi alternatíva nincs, de mindig van választási lehetőség. Nincs sors, nincs eleve elrendeltetettség, az van, amit csinálunk. Az viszont hervasztó. Tehát amit itt az emberiség kollektív karmikus outputként, teljesítményként megjelenített csak az elmúlt 50 évben, borzasztó. Azelőtt se volt különösebben jó, de az elmúlt 50 évben adtuk hozzá az 50%-ot a létszámhoz. És ehhez képest, hogy mit művelünk egymással és a bolygóval, tragikus. És nem lehet kívülről csak úgy rászólni valakire, hanem a szenvedés mértékében fogjuk belátni, hogy hibáztunk. Na de meddig bírja a rendszer? Meddig bírja a Föld? És már nem sokáig nagyon úgy tűnik. Tehát kezdünk kifogyni a sok jóból, amivel földanyánk megáldott minket a civilizáción kezdetén. És hogyha így serénykedünk tovább, akkor a Csehov drámákban a felakasztott puska falra az előbb-utóbb el fog dördülni. Az ilyen. Tehát ha ennyi mindent teszünk, amivel károsíthatjuk egymást, amivel kiirthatjuk egymást, amivel ezt a földbolygót kimeríthetjük, akkor ez így tömegszinten meg is fog történni, hogyha nem jutunk más következtetésre, hanem ébredünk föl egy magasabb szintű tudatra. És ne várjuk azt, hogy ezt más meg fogja tenni. Tehát vagy mi magunk megtesszük, vagy senki. Ha így állsz hozzá, akkor elkezdesz minőségorientált életet élni. Elkezdesz figyelni befelé. Elkezdesz a kölcsönhatásokra figyelni magad és az emberek, magad és a világ között. Megesszük ezt az elképesztő energiával megtermelt ételt. Amikor leveszed a polcról, nem is gondolod át, hogy hány ezer érző lény dolgozott azért, hogy neked legyen egy felbontható konzerved az asztalodon. Frissről nem is beszélve, hogy ez mekkora munka. Innentől kezdve az ember késztermékként veszi az életet. És ez egy óriási hiba, mert ezt valójában mi csináljuk, mi termeljük, először is a tudatunkkal, aztán a kezünkkel és a lényünk többi részével. Hogy vagy felébredünk egy magasabb szintre, és így a minőség emelkedik, vagy pedig a mennyiség fog csökkenni. Egyéb kérdés? Az lenne a kérdésem, hogy a karma, ahogyan létrejön, illetve létrehozom a sajátomat. Megpróbálok tudatosan odafigyelni, felismerni a legnagyobb buktatókat, és az például nagyon egyszerű példa, valaki megérzi az olajos hal szagát és elhányja magát. Tehát ott az információ, mint a szag, és maga a válasz, ami nem tud uralkodni. Ez hogy tudja az információ mögül kivenni az energiát? Mi a technika? Először is meg kell ismerni a test és lélek együttműködését, azt az alapszerkezetet, amely az érzékszervhez kötött lény sajátja, tehát a miénk is. Az N-ben 8 tudatszintet különböztetünk meg,
Az első öt az a látás, hallás, szaglás, tapintás, ízlelés. A hatodik, ami szintén szervhez kötött, az a fogalomalkotó gondolkodás. A hetedik, nyolcadik szintén szervhez kötött, de önállósulni tud, ez a megkülönböztető gondolkodás a hetedik. A nyolcadik a hosszú távú emlékezet. A hosszú távú emlékezet és a fogalomalkotó gondolkodás nagyon komolyan össze van drótozva a megkülönböztető tudatossággal. Hát ez a három mentális funkció, ami alapvető. Az érzékszerveken keresztül eljut az információ először a fogalomalkotó tudatig, és akkor ott jön az, hogy olajos hal. Választó tudat beszél a memóriával, a múltkor elhánytam magam tőle, most is elfogom. Választó tudat nanoszekundum alatti döntése, lezárom az érzékszerveket. Kész. Ez egy nagyon egyszerű példa. Tehát fogalomalkotás, emlékkel való párosítás, az emlék alapján döntés. Akkor tudsz ezzel valamit kezdeni, amely más, mint az eddigiek, amikor felismered, hogy egyetlen egy tudatszinttel sem vagy azonos, mint ember. Tehát nem vagy azonos a test egyetlen funkciójával sem, nem vagy azonos a lélek egyetlen tartalmával sem, mert az, ami a sajátos önvalónk, az nem függ ezektől, de látja mindegyiket. Tehát ezért van az, hogy hallod, hogy nem tér, nem idő, nem keletkezik, nem szűnik meg, tiszta, mint a tükör. Tehát nem fogalmakba olvasztható, nem érzékelhető, nem elgondolható, nem emlékeztethető. Tehát nagyon fontos azt látni, hogy a test és a lélek olyan, mint a hardware és a szoftver. Igaz természetünk pedig az operátor. A látó is és a cselekvő is egyébként, csak nincs egyetlen fogalmunk rá, hogy a látást és a teremtést azt úgy egybe kimondjuk. És innentől kezdve az a felelősségünk, hogy megfelelő módon működtessük ezt a pszichofizikumot, olyan információkat kössünk meg például a választó tudat segítségével, ahol az én is keletkezik, amely jobban működik, mint az a gyári, amit lehoztál ide, amit korábban elkövettél magaddal. Tehát az a fontos, hogy az emlékeiddel sem vagy azonos, a megkülönböztetéseiddel sem, és a fogalmaiddal sem. És ez brutálisan hangzik, ezt tudom. Úgy tűnik, mintha semmit nem maradna. De igen, most kezdődik a játék. Amikor ezekkel nem azonosulsz, akkor kezdesz el tisztán látni, tisztán hallani, tisztán gondolkodni, tisztán érezni, sőt, tisztán kapcsolódni egy másik emberhez, mert a korábbi foltok a tükörről kezdenek eltűnni. És kezdesz úgy látni, ahogy a világ tényleg van, ahogy a másik ember tényleg van. Az egyéválás tapasztalat az egyetlen alapja az együttérzésnek és a bölcsességnek. Anélkül, miről van szó? Csak a korábbi karmák újrakeveréséről. Úgyhogy ez az a módszer, amivel meg tudod változtatni még az ízléseidet, a szokásaidat, a választásaidat, mindent. És ehhez kell egy irány. Ez az irány kihúzza az akaratot egy ilyen szép egyenesbe, és azt mondod, hogy nem szeretném elhányni magamat az olajos hal szagától. Mi ez? Honnan jön? Mert a hadú, amit az előbb említettem, ez nem csak alanyi üzemmódban működik, nem csak úgy, hogy igazi önvalódat tapasztalod, tehát a szenzort tisztítod le a fényképezőgépben, hanem ez úgy is működik, ha már a szenzor elég tiszta, hogy a kérdés ráirányítod egy tárgyra, ez a tárgyas kérdés. Az előző volt a tárgyatlan. És megnézed, hogy mi ez, honnan jön, mi az, ami ezt táplálja, mi az, amit ezt táplál, és kiderülhet, nem kell, hogy kiderüljön, hogy mikor, mi módon utáltatták meg veled az olajos halat, és hogyan kapcsolódik egy negatív polaritás hozzá. Jó? És ekkor meglátod ennek az önálló lét nélküliségét, ki tudod belőle vonni az azonosulást, és az olajos hal megszűnik bármiféle polaritást generálni benned. Nagyon jó példa az, hogyha nézed az embereket az utcán. Egy olyan helyen, ahol mondjuk ismerősök is járhatnak. És nézed, és így folynak az emberek, és így mennek, és mennek, és csak őt ismerem. Azon nyomban bejön, hogy akarsz-e vele találkozni, vagy sem.
hogy beszélnél-e vele vagy sem. Hogy számodra jó embere vagy rossz. Így működik a tudat. Ott van az emlékezés, azon nyomban ott van mellette a polaritás, és a fogalmak elkezdenek rendezkedni, és az érzékszerveket befolyásolni. Tehát van úgy, hogy keresztül nézel valakin, akivel a folyosón találkozol, mert nem szereted. És a másik, hello, nem ismersz meg? Ja, most már igen. De az előbb nem ismerted meg, mert a tudat előzetesben visszafogta az emlékezést, mert a választó tudat már az előtt hárított, hogy a fogalomalkotásig eljutott volna. Így működik ez, kérem. És a zen gyakorlat azért érdekes, mert nem próbálja meg újra programozni a felső három csakrát. Tehát nem manuálisan fogod az emlékezést újraalkotni, hanem amikor elkezdesz tisztában látni, ez a már említett öntisztító képesség aktiválódik, és akkor kiegyenlítődnek ezek az erős szeretések, nem szeretések, a polaritások csökkennek, és így a minőségeket jobban látod. Ha valaki csak sósat eszik, vagy csak édeset, akkor csak ezekre tud reagálni. Ha csökkenti a szélsőségeket például a fűszerezésben, elkezdi úgy érezni az ételek ízét, mint azelőtt soha. És az élet pontosan ilyen. Okay. Akkor, amikor a saját közösségünk, vagy az életünk van veszélyben, ebben az esetben ez a ne árts fogalom ugyanúgy létjogosult. Amikor védeni kell. Amikor védekezel, akkor védekezel. Tehát itt egy nagyon komoly döntéshelyzet elé állsz, hogy delegálod-e az erőszakot másnak, vagy pedig te követed el, amikor védelemre szorulsz. És itt nagyon sok megfontolás érvényesülhet, csak tudj benne hinni. Tehát van, aki abban tud hinni, hogy elmenekül, van, aki abban tud hinni, hogy kivárja, amíg legyilkolják a házában, van, aki abban tud hinni, hogy megszervezi a védelmet, és csak védelmi jelleggel megpróbálja az ellenfelet megakadályozni, harcképtelenné tenni, de ha nincs más választások, az életét elvenni. Tehát ez felülírodhat bizonyos helyzetekben. Ezt te írod fölül. Nincsen igen. Sehol sem lefektet, vagy melyik a helyes, vagy helytelen. Uh-huh. Abban az esetben, hogyha láthatóan téged támadtak meg. Tehát ilyenkor te döntesz. De az nagyon világos, hogy kimérte az első csapást, és az is, hogy milyen motivációból. És ez már nem hozható így összefüggésbe a fogadalmakkal, már csak azért sem, mert a zenben kimerik mondani azt, hogy már ismered az 5 vagy 10 fogadalmat, tudd, hogy mikor nyitottak és mikor zártak, mikor tartod meg és mikor szeged meg őket. Nagyon világos az, hogyha te például az ölést nem szeretnéd elősegíteni, és mész az erdőben, ott van egy nyuszika, elrohant jobbra, jön a vadász, és megkérdezi, merre ment a nyuszika? Na most bevállalod a hazugságot azért, hogy ne gyilkolhassa le a vadász a nyuszikát, láthatóan nem kajára kell, hanem csak oda terítékbe, hogy jó lesen. Úgyhogy ezek nagyon komoly kérdések, és a fogadalmak azok iránymutatók, és nem pedig abszolút értékű kijelentések. Tehát nagyon fontos, hogyha ezt látod, akkor egyrészt az úton tudsz maradni, mert a fogadalmak helyes megtartása tényleg kivezet a szenvedésből. Ez nagyon világos. Nagyon gyönyörű moralitást és etikát tud adni. De hogyha abszolút értékben ragaszkodunk a fogadalmakhoz, akkor elképesztő anomáliák lehetnek, azért, mert abszolút értékűnek én lecsavarozottnak fogjuk fel őket. Nagyon szépen köszönöm. Szívesen. Te nem említetted, de nagyon sok más buddhista irányzatban megjelenik az Isten. Tehát igen, mondj egy ilyet nekem, légy szíves. Hát például a tibeti buddhizmus. Hogy istenek. Istenek, igen. De nagyon sok. Igen. Tehát, de természetesen több eszem van. Istenek. Mert hogyha van egy monoteista buddhista irányzat, éppen, hogy nem monoteizmusra gondoltam, hanem csak egyes számot használtam, de nyilván, hogy nem mindegy. Sokan meghaltak ezért, vigyázz. Egyes vagy többes, nem mindegy. Igen. Jó, tehát akkor helyesbitek istenek. Hogy hogyan fér ez össze így a magával a buddhizmusnak az alap elveivel? Hát én nagyon szeretném, hogyha elolvasnád Padmasambhava, azaz Guru Rinpoche életrajzát. Olyan fantasztikus történet, hogy az már nagyon.
És hát ő vitte be a buddhizmust így komolyabban Tibetbe, ő buddhi darmának a tibeti megfelelője. Kb. 300 év van közöttük. És azért érdekes ez, mert az ő nevéhez fűződik a legkorábbi tibeti iskola, a Nyingmapának a megalakulása, és onnantól kezdve, hogy ő a buddha tanát bevitte, nagyon látszott, hogy ki az erősebb. Tehát ott nagyon komoly erőpróba volt a Böntpók és közte, és ő nyert. Ez mutatja, hogy a meghaladó bölcsesség és a nem dualisztikus tudat az így, hogyha istenekről, jelenségekről, démonokról és különböző létállapotokról van szó, az mindent meg tud haladni, mert ez a sajátja. Ha meg tudod haladni, ha fölébe tudsz emelkedni, akkor egy teljesen más nézőpont keletkezik, mint hogyha harcolni kéne vele, vagy meg kéne előtte hunyászkodni, vagy el kéne hinni, vagy vissza kéne utasítani. Tehát amikor arról beszélünk, hogy a tudat teremt mindent, és minden jelenségnek a teremtett mi voltát felismerheted, azon nyomban, mint hogyha egy ilyen zárt dobozról levennéd a fedet, és ott van az összes biztosíték. Most melyiket akarod lekapcsolni? A tibeti buddhizmusban gyönyörű tanulságok, mondások vannak, és onnan származik ez is, hogy minden Isten, még a legnagyobb is, önnön tudatot terméke. Elég ezt tudnod, és szabad vagy. Na most én erre ráfáztam, mert azt hittem, hogy ez így van, és nem elég tudni. Ezt tapasztalni kell. És amikor csak tudod ezt, és elraktároztad az elméd nagyszerűségében, de nincs meg a valódi tapasztalat, hogy a tudat hogyan teremti a jelenségeket, akkor úgy el tud szállni, mint ide lacháza, azaz győzelmi zászló. És akkor belekerülhet nagyon-nagyon negatív létállapotokba, mert magára rántja az egész vödröt, úgy, ahogy van. A kérdésednek van egy olyan része, amely kulturális, de elmondom. A Mahayana buddhizmus és köztünk szólva a Theravada is azt a kultúrát, amivel találkozott, magába olvasztotta. És ez a magába olvasztás egy elképesztő toleranciáról és ügyességről, bölcsességről tett tanúbizonyságot. Miért? Úgy viselkedik a tan, mint a természet. Mit csinál a természet? Sokszorozódik, de nem klónozza magát. A sokszorozódás során variációkat hoz létre. A variációk adaptálódnak a környezethez, és a szaporodás, variációk és adaptáció, tehát alkalmazkodás, ez az evolúciónak a három legfontosabb alkotó része. Tehát a tan evolvál, a tan természetesen fejlődik. Ha valaki azt mondja, hogy hát én sámán oldalról szeretném megközelíteni, semmi gond, üljünk le, nézzük meg, hogy a sámánizmusnak mi a tatvája, mi a működése, és ezt kapcsoljuk be a darmába. Abba a darmába, amely a működését egy magasabb szintre emeli, amely meghaladhatóvá teszi, ami a kizárólagosságát, abszolút értékét relativizálja. Ugye? És innentől kezdve minden fogadó kultúrában harmonikusan ugye, be tud illeszkedni. Koreában is ez volt, Koreában ugyanúgy volt taoizmus és konfucianizmus, mint Kínában. A Silla dinasztiában volt 4 évszázad arra, hogy kulturálisan adaptálódjék a buddhizmus, és gyönyörű munkát végzett. Meddig? Nagyjából a japán gyarmatbirodalom és koreai háború vidékéig, azaz a 20. század közepéig. És ott elkezdett valami változni, mint ahogy Ázsiában sok más helyen, és felnő egy olyan generáció, akik ugye a nagymamájuk vallásaként ismerik a buddhizmust, és nem lehet ez ellen mit tenni. Megkérdeztek Koreában, hogy akkor ezt hogy lehetne megállítani? Mondom, sehogy, fel kell gyorsítani, hogy minél hamarabb menjen neki a falnak. És akkor rájön, hogy ops, valamit elvesztettem a régi hagyományból. Valami olyasféle dolog hiányzik, ami még megvan a láda fiában, a tulipános láda mélyén, csak elő kéne hozni, leporolni és használni. Az a meghaladó bölcsesség, amely ebben a mantrában ölt testet, hogy gáté, gáté, paragáté, paraszám, gáté, bodhisvaha, ez azt jelenti, hogy menj, menj, juss át az egység, vagy az egy kapuján, ez az egy tudat, váj buddhává. Ehhez akármilyen kultúrát párosíthatsz. Istenit, istentelent, több istenest, bármilyet. Például itt Európában, hogyha nagyon komoly istenhittel rendelkező ember kérdezi, hogy tudok zen gyakorolni? Igen. Csak mi az, ami benned hisz Istenben?
Az a gyakorlat tárgya. Jön a sík materialista, azt mondja, én nem hiszek semmiben. Semmiben! Tudok így zen gyakorolni? Igen, csak mi az, ami nem hisz semmiben? És itt szépen találkoznak. Jó? Azt szeretném kérdezni, hogy szoktunk ugye arról beszélni, egy buddhista körökben, hogy az önvalunkat kell megtalálni. És ezt az ego takarja el. Tehát, hogy minden emberben ott van az önvaló. Ez az önvaló, akkor az, amiről az előbb beszéltél, ez az egy, tehát amit minden emberbe végül is, ugyanaz. Tehát ezért nem egóhoz kötött. Tehát, mint a csepp a tengerben. Milyen színű a fa? Tiszta fehér. Gyönyörű. Helyesen működik az önvalód. Jó hírem van. Tartsd meg ezt a tudatot. Egyéb kérdés? Tulajdonképpen nem is az én kérdésem, hanem így a napokban hallottam meg ezt a kérdést, és akkor így most így mondom feléd, hogy a szenvedés az mire jó? Mire kapja az ember, az emberi test, és ezáltal a lélek és a szenvedést, és hogy meddig... Látod a szenvedés okát? Az okát ott? Hát ha konkrét betegséget, vagy a betegség okára, hogy rálátok-e adott esetben? Most már egy kicsit bővíted a kérdést, de menjünk ezzel a bővítménnyel. Igen. Hát ezt így nem tudom, hogy mi a betegség oka. Akkor viszont haszontalan. A szenvedés önmagában semmire nem jó. De ha felfedezed az okát, akkor elkezded felhasználni valami magasabbra, mint a szenvedés. Mert akkor felismerheted a megszüntetését, és a megszüntetés útját is. Hát önmagában a szenvedés nem jó, és nem rossz. Az a kérdés, hogy az használ-e téged, vagy az az ember, aki szenvedtett téged, vagy pedig felismered az okát, és ezáltal a szellemi autonómiád első momentuma bekövetkezett. És utána pedig lehet lépni a harmadik, negyedik nemes igazság felé. Ekkor már egy nagyobb kontextus nyílik meg. Ekkor már elkezdted meghaladni, tehát felhasználtad a szenvedést valamire. Itt, ebben a kontextusban a felébredésre. Egyébként teljesen haszontalan. Minek? Ez a szenvedés, amiről én beszélek, tehát ez a betegségek halmozódása egy adott ember életében, és az a kérdésem, hogy jó, lehet, hogy a nyomára lehet jutni ennek a betegségnek, de tulajdonképpen az a kérdés, hogy meddig kell az emberi életért küzdeni? Általánosítottad a kérdést, így megválaszolhatatlan. Mutasd meg azt az embert, akiről szó van, és akkor meg lehet válaszolni. Jó, utolsó kérdés, akinek van. Tessék ott. Köszönöm szépen. Kettőt szeretnék kérdezni, rövidet és nagyon konkrétan. Az kétszer annyiba került, tudtad? Rendben. Ne bontsa föl az egységcsomagot, tessék. Vállalom. Az egyik kérdés az, hogy ember csak emberi testben inkarnálódhat-e a következő életében? Hát nagyon sok tanító mondja, hogy ha te már sikerült, hogy embernek szülessél, és így megoldottad, akkor már csak emberi testben, ezzel én vigyáznék. Megmondom miért. Azért, mert hogy azt mondjuk, hogy minden lénynek van buddha természete, és ezért elérheti a felébredést, semmilyen akadály nincs előtte. Ezt fordítsd meg, minden ember elveszítheti a felébredést, és létrehozhat olyan karmát, amely esetleg még az emberi testtől is elválasztja a következő születésben. Tehát ma felvázoltam a tudat 8 szintjét. Amikor az ember meghal, akkor a 7-es és a 8-as, az a lélek, a tartalmától függően egy következő testet vesz föl, bizonyos idő eltelte után nem tudjuk mennyi idő, egyrészt azért, mert odafönt lineáris idő nincs, ciklikus sincs, de valamikor a benne lévő karma szépen kirajzol egy akaratvektort, és jön a következő születés, akár anyamékből, akár tojásból, akár spórából, nedvességből, akár transformációból, és itt lesz ez nagyon érdekes, hogy nem kell ahhoz egy Kafka novella, hogy valaki egy rút féregként találja magát a tükör előtt egy reggel. Megcsinálta, és az lett. Tehát, hogyha úgy mozog, ha úgy beszél, ha
úgy gondolkodik, ha úgy érez, akkor az. Tehát mivé tesszük magunkat, mivé válunk. Tehát nézd meg, nincsen fölfelé akadja, akkor lefelé gát sincs. Tehát ezért vigyázunk azzal, hogy pontosan milyen karmát halmozunk föl, mit teszünk be az izsákba, és mivel azonosulunk, mert pontosan azt a testet fogjuk fölvenni, ami ahhoz a karmához tartozik. Tehát ha most ezen a testen te csodálkozz, hogy Úristenem, miért? Miért ezt a testet? Azért, mert ezt a lelket hoztad le. És ennek a léleknek ez a test jár. Kész. Te kevered ki a DNS-t is abban a hőségben, tudod, abban a gyönyörűséges pillanatban, és akkor az a tiéd. Úgyhogy van a templomi szabályainkban sok-sok költemény, nem csak frázis, és abban van egy ilyen, hogy amikor meghalsz, milyen testet kapsz? Mindenek fölött nem ez a legfontosabb? Siess, siess. A felhők fölfelé szállnak, a víz, a folyók a tengerbe folynak. Köszönöm a figyelmet.